vagyunk a Mushroom szervereknél, amelyik az utolsó szerver, tudjátok, a Build Battle. Már régebben is kijött, csak én sokat cségóztam, ugye, és hát ugye tegnap töltöttem fel egy videót, akkor még PvP-ztem, már unatkoztam, és megláttam azt a szervet, egy Build Battle. Ugye ez még a Minecraftosoknál volt, ugye ha valakinek eredeti Minecraftja volt, akkor fel lehetett lépni egy ilyen szerverre, ahol ugyanilyen volt. De gyorsan elmondom a játékmenetét, ugye a Build Battle, az arénában kreatív módban építhetsz, ugye igen, meglőtt időn belül kell megépíteni a tépát, például lehet ló vagy szék, azt meg kell építened. Ha lejár az idő, szavaznod kell a többiek építményére, a legjobb építmény nyer, Build Battle. Hát, akkor kezdjük is. Benn vagyunk a 6-os arénában. És még annyit, hogy ezzel még életemben nem játszottam. Hát, csak nézegettem róla videókat. Úgy van, hogy ilyen gyapjuk vannak a kezedbe, és ugye ott vannak, hogy rossz, gagyi, azt hiszem, meg ultra király, vagy nem tudom, mik vannak ott igazából. De akkor kezdjük is. Na, el is indult a játék. Akkor a téma esernyő. Na most én nem fogom így megépíteni, hanem így lerajzolom. Szóval, hogy olyan, mint egy papír lenne ez, és akkor úgy. Akkor ez szerintem fel így jó. Drop that low. Drop that low. Na, szerintem készen is vagyunk. Az utolsó simításokat is megcsinálom. Szerintem ez is szerintem jól néz ki, nem? Igaz, hogy olyan, mint egy kis gomba, de még elmenne egy ilyen kis esernyőnek. Szerintem. Na, akkor meg csináljuk meg valamit. Például legyen ilyen. Így. Így. Nem tudom, pedig ez így jó. Na hát elkezdődött, ugye itt vannak a gyapjuk, hát most, és miért vannak így, hogy itt is van, itt kiáll, és ez milyen esernyő amúgy.
mindegy, akkor szerintem elmegy. Maradjunk abban, hogy elmegy. Akkor nézzük a következőt. Hát... nem tudom. Ez gondolom nem fejezte be. Hát... ilyen... maradj egész... mindegy, nem is szavaztam, jól van. Ez... ez nagyon jól néz ki. Ez tényleg jól néz ki. Ez nagyon jó. Ez tényleg nagyon jó. Hát jobb, mint az enyém. Ja, gondolom az első csöppök. De miért csak egy vonal, szóval, hogy... értitek? Hát... elmegy. De miért egy ilyen, értitek most? Érted? Én megcsináltam volna úgy, hogy 3D-sen. Neki cuki. Hát... egész jó. Jó szerintem. Ilyen kis kicsi. Szerintem most jön az enyém. Aha, igen. Hát... piros. Hagyjad már, mindenkinek a kezébe piros van. Nem már. Pedig ez egész jó. Hát... jó, ez így... tudjátok mi? Nem tudom, szerintem ez ilyen elmegy ez is. Vagy inkább gagyi, mert hogy... most ez... ja, ezek az esőseppek. Ez amúgy jól néz ki, ez szerintem ilyen... egész jó. Ez amúgy egész jó, tényleg. Nagyon jó. Ilyen üveg van fölötte, azt nem tudom miért. Ez mi? Ezzel mit akart az illető mondani? Hát ez egy struc. És hogy áll a lába? Most hogy erre néz? Úristen. Gagyi. Aha, övé lett az első, igen. Gratulálok neked. Ez tényleg jól néz ki. Jobb, mint az enyém. Ez tényleg jól néz ki. Ez tényleg jól néz ki, ez nagyon jól néz ki. Köszönöm szépen a figyelmet, ha szeretnétek még ilyen Build Battle-s részeket, akkor dobjatok egy lájkot. Én Kokra voltam, sziasztok! Rinse out, drop that low.